Üdvözlöm Önöket, ez a világhíradó az ATV. Egészen brutális módon rontott egymásnak a francia elnökválasztás második fordulója előtt 4 nappal, a talpon maradt 2 jelölt kettejük televíziós vitáján. Elemzők megjegyzik, Emmanuel Macron és Marine Le Pen között jóformán csak a tetlegesség maradt el, szóban azonban a legkevésbé sem kímélték egymást. A sértegető párbaj szinte borítékolható volt. A két jelölt szinte minden szempontból homlok egyenest ellenkező véleményen van. Az első felmérések szerint a tévénézők jelentős része a centrista jelölt teljesítményét értékelte meggyőzőbbnek. Az utolsó simítások a színpadon, és azon kívül, mielőtt Marine Le Pen és Emmanuel Macron televíziós vitája megkezdődött, 4 nappal a francia választások mindent eldöntő második fordulója előtt. A békés készülődés után személyeskedésektől sem mentes támadásokkal tarkított, egyes elemzők szerint kifejezetten brutális szópárbaj bontakozott ki a centrista és a szélsőjobbos jelölt között. A finomabb jelzők között Marine Le Pen a féktelen globalizáció jelöltjének nevezte riválisát, míg ellenfele őt hazudozással vádolta meg. Ön már a kezdetektől az emberek félelmével manipulálja a közvéleményt, a terrorizmustól való félelemre játszik, velem szemben a félelem legfőbb papnője ül, fogalmazta meg kritikáját Le Pen politikájával szemben Macron. Ön az első lépései közt ment el jóváhagyást kérni Angela Merkelhez, mert ez is az ön terve, hogy nem fog tenni semmit Merkel jóváhagyása nélkül. Franciaországot mindenképpen egy nő fogja irányítani. A kérdés csak az, hogy az én leszek, vagy Angela Merkel, vágott vissza a szélsőjobbos elnök jelölt. Mindegy 2,5 órás vita után a jelöltek képtelenek voltak túlépni egymás kölcsönös sértegetésén. A maratoni iszabbirkózásból az első felmérések szerint Macron jött ki jobban. A tévénézők közel 2/3 szerint a centrista jelölt volt a jobb, még a Nemzeti Front szavazók közel 1/6 is őt látta győztesnek. Ezzel együtt is bőven voltak olyan szavazók is, akiket leginkább csak kiborított a személyeskedő vita. Érzelmektől fűtött vita volt, ez nem kérdés. Képtelen voltam végignézni, olyan agresszív volt az egész, mondja egy párizsi nő. Az egész egy véget nem érő sértegetés hullám volt, és nem hinném, hogy érdemben bármit is változtatna a dolgok jelenlegi állásán, fogalmazott egy fővárosi férfi. A 3 nap múlva esedékes voksoláson szinte minden tényező az EuroPR jelölt mellett szól. Közvéleménykutatások adatai szerint Le Pennek legalább 6 millió szavazót kellene maga mellé állítania, hogy megfordítsa a voksolás jelenleg prognosztizált állását. A kettejük közötti különbséget bő 20%-pontosra becsülik az elemzők. Kibékült egymással Vlagyimir Putyin és Recep Tayyip Erdoğan. Az orosz elnök szerdán a Fekete-tenger partján lévő Szocsiban fogadta török kollégáját. Megbeszélésük után azt mondta, hogy országai között teljesen helyreállt a korábban megromlott viszony. A nyugati média mindkét vezetőt sokat bírálja, az ellenzék és a független sajtó elnyomása, illetve a jogállami elvek megsértése miatt. Megszüntetik az orosz-török kereskedelmet akadályozó korlátozásokat, állapodott meg Putyin orosz és Erdoğan török elnök. Oroszország azután vezetett be importtilalmat török árukra, hogy a törökök 2015-ben lelőttek egy orosz repülőt a szír határnál. Válaszul a törökök importvámot vetettek ki az orosz búzára, kukoricára és napraforgó olajra, amelynek amúgy fő importőrei. Mint az közismert, országaink kapcsolata nemrég kemény próbát állt ki. Most biztosan állíthatjuk, hogy együttműködési partnerségünk teljesen helyreállt. Sikerült megállítanunk a kereskedelmünk visszaesését. 2017 első hónapjaiban már 3%-kal nőtt az országaink közötti árukereskedelem, mondta Putyin. Az orosz elnök bejelentette, hogy kétoldalú befektetési alapot hoznak létre, amelynek tőkéje akár 1 milliárd dollár is lehet. Felajánlotta, hogy segítenek a török turisztikai helyszínek védelmében. A török paradicsom oroszországi exportját viszont átmenetileg továbbra is korlátozzák, akár csak a vízummentes utazásokat. Tárgyaltak a szíriai polgárháborúról is. Nem hagyhatjuk figyelmen kívül az ártatlanok szenvedését. Mindent megteszünk a szíriai helyzet megoldása érdekében. Hiszem, hogy barátom Putyin elnök nagy szerepet játszik majd a tűzszünet létrejöttében.
Egy Törökország, Oroszország és Irán által garantált tűzszünet nélkül a politikai rendezés esélytelen, mondta Erdoğan. A török elnök szerint abban is egyetértettek, hogy az áprilisban elkövetett szíriai vegyi fegyveres támadás elkövetőit felelősségre kell vonni, ahogy abban is, hogy az országban biztonsági zónákat kell létrehozni. A szíriai polgárháborúban egyébként az oroszok a kormányerőket, a törökök pedig az ellenzéket támogatják. Légi bemutatóval, gyertyagyújtásokkal és a gyerekek részére katonai oktatással emlékeztek meg Izraelben a független állam kikiáltásáról. Izrael állam 1948. május 14-én jött létre. Az ezt követő napon viszont 5 arab ország Egyiptom vezetésével megtámadta a zsidó államot, mert nem ismerték el annak önállóságát. Izraelből Novák András tudósít. Harci gépek, F-15-ösök, helikopterek és a legmodernebb lopakodó vadászgépek húztak el a földközi tenger partján Tel Avivnál. Több tízezren nézték végig az izraeli légierő bemutatóját. A zsidó állam 69 évvel ezelőtt jött létre, 1948. május 14-én Dávid Ben-Gurion kikiáltotta Izrael állam megalakulását. Másnap viszont 5 arab ország katonái betörtek Izraelbe, és heves harcok kezdődtek. A függetlenségi háború csaknem egy évig tartott. Itt éltek a kibuc tagjai a 40-es években, és itt harcoltak az egyiptomi csapatok ellen. Itt támadtak meg minket május 18-án, 1948-ban. Ez pontosan az a helyszín, ahol a kibuc tagjai felvették a harcot. Ezek a figurák mutatják az egyiptomi katonák helyét a harcban. Jöttek tankokkal és kaptak légi támogatást is. Rengeteg fegyverük volt. Egy egészen jól felszerelt hadsereggel álltunk szemben. Ezzel szemben nekünk alig pár puskánk és gránátlövő állt a rendelkezésünkre. Ezen a területen 5 napig tartottak a véres harcok. A körülöttünk lévő dombokon vesztésre álltunk, de az utolsó napon érkezett segítség, mesélte a történész. A gyerekek részére katonai bemutatókat és előadásokat tartottak a történészek az egykori eseményekről. Azért tartunk a gyerekek részére előadást, hogy az értékekről beszéljünk. És a szituáció nagyon hasonló most is, hiszen a Hamas megtámadhat minket. Akkor a gyerekeknek tudniuk kell kezelni a különböző harci helyzeteket, mondta a történész. A szakértő arról is beszélt, hogy az elmúlt napokban és hetekben többször is átlőttek a Hamas tagjai az izraeli oldalra, de nem találtak célba. Itt a gyerekeket mindenre felkészítik, például arra, hogy hogyan kell viselkedni és mozogni egy ilyen lövészárokban. Ez ugyanis itt valós veszély Izraelben. Az ATV híradóját Izraelből Novák András tudósította. Ősszel visszavonul a közszereplésektől Fülöp herceg. Második Erzsébet brit királynő férje augusztusig részt vesz a már leszervezett programokon, de újakat már addig sem vállal. A 96 éves herceg visszavonulását meglehetősen váratlanul jelentették be. A közleményben hangsúlyozták, nincs ok az aggodalomra sem a 91 esztendős második Erzsébet királynő, sem Fülöp herceg egészségi állapotával kapcsolatban. Egy korszak zárul le Nagy-Britanniában. Az idén 96 éves Fülöp herceg augusztustól visszavonul a közszereplésektől. Az addig hátralevő hónapokban a már leszervezett programokon még részt vesz, de újakat már nem vállal, áll a Buckingham palota közleményében. A politikai elit az ország jó kívánságait fejezte ki a hercegnek a visszavonulás kapcsán. Az egész ország nevében szeretném kifejezni legőszintébb hálánkat és jó kívánságainkat az edinburghi hercegnek a mai napi bejelentést követően. Munkája, amit elvégzett, óriási segítséget jelentett, és fog jelenteni a számunkra a jövőben is, méltatta Fülöp herceget Theresa May kormányfő. A britek azt mondják, hiányozni fog nekik a közéletből a csípős nyelvéről ismert herceg. Csak időkérdése volt, számítani lehetett rá. Sajnálom, hogy elbúcsúzik. Nagyon humoros hozzászólásai voltak időről időre, mondja egy fővárosi nő. A herceg 1947. novemberében házasodott össze Erzsébettel, felesége szűk 5 évvel később 1952-ben lépett az Egyesült Királyság trónjára.
Szinte nincs rekord a monarchia történetében, amit a pár ne döntött volna meg. Idén ünneplik házasságuk 70. évfordulóját, miközben Fülöp az angol-brit monarchia 1200 éves történelmének legidősebb király családtagja és a leghosszabb ideje szolgáló uralkodói hitves is egyben. Legendás a jó egészségű életet él, 90 éves koráig szinte panaszmentesen élt. Ez azért is fontos, mivel a hét elején elterjedt, hogy a királyház tisztviselőinek meglehetősen váratlanul összehívott értekezletén, csütörtökön, esetleg a herceg vagy a királynő egészségügyi állapotával kapcsolatos negatív információt fognak megosztani. Erre alapozva egyes külföldi hírportálok már Fülöp herceg halálhírét is megírták, szerencsére alaptalanul. A palota a közleményben leszögezte, nincs ok az aggodalomra a királyi pár tagjainak egészségi állapotával kapcsolatban. 3000 fővel bővíti az erőszakos tartalmakat szűrő részlegét a Facebook. A közösségi oldalt kemény bírálatok érték, miután gyilkosságokról és öngyilkosságokról készült videókat osztottak meg rajta. Egyebek mellett egy idős clevelandi férfi megöléséről készült felvételt, egy tájföldi férfi pedig élőben közvetítette, hogy megölte saját lányát. Az erőszakos tartalmakról érkező bejelentéseket most 4500-en figyelik a Facebooknál. A vállalat negyedéves nyeresége egyébként csaknem 77%-kal nőtt a növekvő számú mobil hirdetéseknek köszönhetően. A legalább havi rendszerességgel belépő felhasználók száma egy év alatt 17%-kal nőtt, és megközelíti a 2 milliárdot. Újabb zavargások voltak szerdán a venezuelai fővárosban, ahol kormányellenes tüntetők és rendőrök csaptak össze. Az ellenzék hetek óta tüntet az államfő ellen, és azzal vádolja a kormányt, hogy fegyvereseket küld az ellene demonstrálókra. A zavargásokban április eleje óta legalább 33 ember meghalt, és több száz ember sérült meg, vagy került börtönbe. Rohamrendőrök állták útját szerdán a venezuelai parlament felé vonuló kormány ellenes tüntetőknek, akikkel össze is csaptak. A városban már előző nap is tömegek tiltakoztak az ellen, hogy Nicolás Maduro elnök hétfőn alkotmányozó nemzetgyűlés összehívását rendelte el. Mi venezuelaiak nem esünk bele a nekünk állított csapdába. Visszautasítjuk az alkotmányozó nemzetgyűlés összehívását. Az emberek az utcákon tiltakoznak, mondta egy demonstráló. A tüntetés azután kezdődött, hogy Maduro átadta a választási bizottságnak az alkotmányozó nemzetgyűléséről szóló elnöki rendeletét. A testület korábban megakadályozta, hogy népszavazással leváltsák az államfőt, most pedig támogatta a kezdeményezését. Venezuela eldöntheti, hogy erőszakos terroristákat akar, vagy békét és prosperitást. Választást akartak, a következő hetekben megkapják. Szavazni akartak, most szavazhatnak. Párbeszédet akartak, itt az alkotmányozó nemzetgyűlés, mondta az elnök. Az államfő érdekeit szolgálja a legfelsőbb bíróság is, amely nemrég megpróbálta megvonni az ellenzéki többségű parlament jogkörét. Közben a hatóságok videót mutattak be egy bebörtönzött ellenzéki vezetőről, miután felesége azt állította róla, hogy súlyos beteg és kórházban kezelik. Ez a videó annak bizonyítéka, hogy élek, egy üzenet a feleségemnek. Május 3-án rögzítik reggel 9-kor, nem tudom mi okból. A családomnak és gyerekeimnek üzenem, hogy jól vagyok, mondta a több mint 3 éve bebörtönzött politikus. Az ellenzék szerint Maduro elnök és elődje Hugo Chávez sodorták válságba Venezuelát, ahol magas az infláció és áruhiány van. Bírálói szerint az államfő az alkotmányozó nemzetgyűlés összehívásával akarja elkerülni a hagyományos választásokat, hogy hatalmon maradhasson. Óriási porfelhő borította be Kína északi területeit, a jelenség gyakori a tavasz időszakban, amikor a Gobi-sivatagon végigsöprő erős szél homokot és szállóport visz magával a sűrű lakott térségbe. Riasztást adott ki a pekingi meteorológiai szolgálat a várost és környékét beborító porfelhő miatt. A homok Mongóliából és a Kínához tartozó belső Mongóliából származik. A fővárosban csökkent a látótávolság és romlott a levegő minőség. Nagyon kellemetlen érzés, még a téli szmognál is rosszabb. Olyan, mintha az ember port lélegezne be, mondta ez a pekingi nő. A 2,5 mikrométeresnél kisebb átmérőjű finom szállóporból egy köbméternyi pekingi levegőben 630 mikrogrammot mértek csütörtök reggel.
Az egészségügyi világszervezet szerint ennél már jóval kevesebb is veszélyes a szervezetre. Anyámat és a gyerekemet is arra kértem, ne menjenek a szabadba. Talán nekem is fel kell hagynom az esti sétákkal. Már tegnap éreztem a port, de ma rosszabb, mondta ez a férfi. Az autós forgalomból, fűtésből, építkezésekből és ipari termelésből származó finom port telente szélcsend idején okoz nagyobb szmogot Kínában. Tavasszal viszont épp a Góbi-sivatagon végig söprő szél visz magával homokot több nagyvárosba. Önök a világhírodót látták, köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!